Játékországban vagyunk. A következő játék, amit játszani fogunk, a jegyezd meg. A játékot a következőképpen játsszuk. Figyelj! Bemutatok nektek egy képet. Mindenki nézze meg jól azt a képet. Én tudom. A képet mindjárt a törpék elrejtik. És akkor nem fogjuk látni. Igen ám, de óvónéni akkor kérdez benneteket a képről, amikor a törpék eltakarták. És kíváncsi vagyok arra, hogy ki emlékszik arra, hogy mi volt a képen. Most csendesedjünk el, nézzük meg, hogy mi van a képen, és már is a törpék el fogják takarni. Jól nézd meg, hogy kik vannak a képen, mit csinálnak, hol vannak, hányan vannak, ki van körülöttük, mert ezeket a kérdéseket fogom tőletek megkérdezni. Megnéztétek? Akkor már is érkeznek a törpék. Jöjjön, segítsen nekem, Boti, fogja meg a törpéket, és együtt fogjuk eltakarni a képet. Emeld fel jó magasra. Úgy. Köszönöm. Engedd csak egy picit el. Engedd el. Így. A törpék már is jöttek, huncutkodnak veletek, eltakarják azt, amit az előbb láttatok. Íme, már csak törpék vannak a táblán, és kuncognak. Azt mondják, biztos nem tudjátok, hogy mi van a takaró alatt. Lássuk, igazuk van a törpéknek, vagy nem? Első kérdésem, lássuk ki, mit jegyzett meg a képről. Hány gyerek volt a képen? 2. Nagyszerű. Kik voltak a képen? Anna. Egy kislány és egy kisfiú. Nagyszerű. Valaki el tudja mondani, hogy mit csinált a kislány és a kisfiú? Ettek. Nagyszerű. Mit ettek? Milyen színű volt a tojás? Piros. Piros tojás. Akkor vajon mit ünnepeltek a gyerekek? A húsvétot ünnepelték, mert nekik is hozott a nyuszi egy tojást. Vajon láttatok egy nyuszit a képen? Szilárd, leültél? Hol volt a nyuszi? Hát a bokor. A bokor mögött mindenki látta a nyuszit? Igen. Így van, a bokor mögött volt elbújva, és onnan nézte mosolyogva a gyerekeket. Milyenek voltak a fák? Zöld. Zöld levelek voltak rajtuk? Igen. Anna, te mit láttál? Hogy virágoznak a fák. Nagyon ügyes. Arra is emlékszik valaki, hogy milyen színűek voltak a virágok? Rózsaszín, ügyes vagy, Blanka. A fán vajon pihente valaki? Egy kis madár ott volt, ügyesen észrevette Péter, nagyon ügyes. És még lenne néhány kérdésem. Ki emlékszik arra, hogy milyen virágok voltak a fák alatt? Rózsaszín. A fák alatt, nem a fán? Ki emlékszik rá? Zöld. Emese. Milyen virágok? Piros virágok voltak, s mi volt a virág neve? Ki emlékszik rá? A bokor mögött volt még egy tojás. Még 2 tojás is volt? Arra is emlékszel? Ügyes vagy. És vajon milyen volt az időjárás? Ki tudja? Jó idő volt, honnan tudod? Láttad, hogy nem esik az eső? Volt madárfészek is. Nagyon ügyes. Madár is. Nagyon ügyes, sok mindent észrevettél. Na de arra viszont nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen virágok voltak azon a képen. Ilyenkor tavasszal milyen virágok nyílnak? Rózsa.
sajnos nem rózsa volt, mert a rózsa nyáron nyílik. Tavasszal, amikor jön a nyuszi, milyen piros virágok van. Anna ügyes volt. Én már is tapsot kérek Annának, mert ő emlékezett arra, hogy tulipánok voltak a fa alatt. Azt hiszem, hogy mindannyian ügyesek voltatok, és sok minden... Narancssárga pillangó, mert a narancssárga volt a feje, és sárga meg a szája. Te a pillangóra emlékszel? Nagyon ügyes vagy. Azt hiszem, hogy ügyesen megjegyeztétek azt, amit megláttatok, megnéztetek, és a törpék hiába huncutkodtak, így is úgy is tudtuk, hogy miről van szó, igaz? Tapsoljuk meg magunkat, és kacagjuk ki a törpéket!